az elvert migráns és az életmentő sörözés történetéről fogok beszélni, tehát arról, hogy mik azok az álhírek és mi a médiamanipuláció, mi a kettő közti különbség. Szeretnék bemutatni gyorsan egy példát, ami annak idején a közösségi médiában terjedt. Ez arról szól, hogy egy jiu-jitsus lányt próbáltak kirabolni Olaszországban a migránsok, de csúnya vége lett, mert jól elverte őket ez a jiu-jitsus lány. Ez egy álhír volt, a hírvilág.co oldalról származik, de hogy ennek milyen jelei vannak, ezekről fognak majd szólni a média detektív videói. Mik azok az álhírek definíció szerint? Ugye nagyon sokszor halljuk ezt az angol fogalmat, a fake news, de nem mindig vagyunk azzal tisztában, hogy mégis mit is jelent ez a valóságban. Összességében azt tudom mondani, hogy ezek kitalált hírek, meg nem történt eseményekről. Ez nagyon-nagyon fontos. Tehát ezek komplett hazugságok, tehát a fake news komplett hazugságot jelent. Ezek szándékosan és igazolhatóan hamis történetek, tehát akik ezeket kitalálják, tudják, hogy ők hazudnak, tudják, hogy félrevezetik a közönséget, és mégis ezt csinálják. Arról, hogy milyen célok vannak mögött, erről majd kicsit később beszélünk. Valós hírnek átszázott cikkekről van szó, tehát hogy erre ránéz valaki erre a posztra, Facebookos posztra, akkor először azt gondolja róla, hogy igaz, azért mert úgy néz ki, mint a többi Facebookos poszt, csak hát ugye sok jele van annak, hogyha erre valaki szakértői szemmel ránéz, akkor erre rögtön megmondja, hogy ez álhír. Tehát ezek ránézésre úgy tűnnek, mintha valódi hírek lennének, tehát gyakorlatilag az igazi hírek áruhájában jelennek meg az álhírek. Milyen jellemzői vannak az álhíreknek? Úgy néznek ki, mintha megbízható hírforrásból származnának, tehát például a hírvilág.co nevű oldal, ugye benne vagy hírvilág, úgy tűnik, hogy valami hihető oldal, de egyébként ez egy álhír oldal volt, nem véletlenül nem hallottunk róla semmit, és nem pont hurra végződik, ez is egy nagyon fontos jele még az álhíreknek. Nagyon sok esetben közösségi média platformokon terjesztik ezeket a híreket, tehát az álhírek virágkora az a közösségi média előtérbe kerülésével jött el. Tehát történelem tanárként tudom azt mondani, hogy az emberiség történelmében még soha nem volt lehetőség ilyen mennyiségben, ilyen gyorsan és ilyen nagy tömegekhez álhíreket eljuttatni, mint amire most az internet és a közösségi média korszakában lehetőség van. Ez nem túl jó hír. A jó hír az, hogy sok jele van az álhíreknek, és ezek a médiadetektív videók pontosan erről szólnak, hogy hogyan tudjuk ezeket felismerni. Többféle indok lehet az álhírek készítése mögött, lehet például politikai haszonszerzés, itt például valószínűleg a migránsokkal kapcsolatban ilyesmiről lehetett szó, lehet gazdasági haszonszerzés, amikor lájkokat gyűjtenek, kattintásszámot gyűjtenek, és ezzel ugye hirdetési bevételeket generálnak saját maguknak. Ritkább eset, amikor humor, de ilyen is van, hogy csak humoros formában tesznek valamit közzé, és akkor az a cél, hogy nevessünk rajta. Ezek az ártatlanabb kategóriába esnek, ezekből van egyébként a legkevesebb, azt azért elmondanám. Illetve olyan is lehet, hogy puszta félrevezetés ilyen-olyan indokok miatt ez áll mögötte, az álhírek készítése mögött. A fake news egyéb definíció, ezeket alternatív definíciónak mondom, bizonyos politikusok és közszereplők a nekik nem tetsző híreket fake newsnak szokták minősíteni. Az ezzel foglalkozó szakirodalom szerint attól még nem fake news valami, hogy nekünk nem tetszik, vagy valamelyik politikusnak nem tetszik. Tehát ezek definíció szerint nem álhírek. Illetve politikai show műsorokat is szoktak fake news műsoroknak hívni, amikor karikírozzák az eseményeket, szarkasztikus kommentárokat fűznek hozzá, az ilyen különböző humoros déli show-kra kell gondolni, ilyen napi show műsorok, amik egyébként sok esetben az interneten elérhető, de ez sem a klasszikus fake news kategóriába tartozik, illetve vannak, akik a pletykákat, nem szándékos félrevezetéseket is ebbe sorolják, de a szakirodalom szerint ez egyike sem a klasszikus fake news meghatározás, hanem az szándékosan hamis információkeltés, ami úgy néz ki, mint egy hír. És akkor most térjünk át a média manipulációra. Ez az egyik kedvenc példám, egy kedves ismerősöm osztotta meg a Facebookon, mi az egészséges életmód receptje, paleo étrend, wellness, fitness, stresszmentes élet, stb. Egy frászt, kocsmába kell járni. Tehát, és erről szól a poszt, hogy a férfiaknak létszükséglete a kocsmázás. Na hát ez így ebben a formában elég durva manipuláció, ugyanis annyi valóság alapja van, hogy egy tudományos kutatást hivatkozik, a cikk, ami arról szól, hogy a férfiaknak, azok a férfiak, akik hetente 2-szer társaságba járnak,
azok tovább élnek. Tehát magyarul a férfiaknak, meg egyébként a nőknek is szükségük van arra, hogy személyes kapcsolatokat ápoljanak, társaságba járjanak, és a kutatók azt hozzátették kicsit vicces formában, hogy ez a heti kétszeri barátokkal történő találkozás lehet akár kocsmába járás is. Nyilván nem azt propagálja, hogy leígyák magukat, lerészegedjenek a sárga földig, de hogy találkozzanak a barátokkal. És ezt tekerte ki, csavarta ki a cikk írója úgy, hogy létszükséglet a férfiaknak a kocsmázás, azért ezt érezzük, hogy ez így ebben a formában eléggé manipulatív. Tehát ez már manipuláció, mert ennek van valóság alapja, ez nem komplett hazugság, mint az álhírek. Tehát itt ez a legfontosabb különbség ilyen elméleti alapokkal. A média manipuláció kapcsán ugye a manipuláció az a valóság eltorzított ábrázolását jelenti, tehát van valóság magja az eseményeknek, azon tekernek, csavarnak, mint például ennek a kutatási eredménynek ezt csavarták ki, úgyhogy létszükséglet a férfiaknak a kocsmázás, aki nem jár kocsmába, az meghal. Kb. Ezt hozták ki belőle. Mások befolyásolását jelenti a manipuláció anélkül, hogy ők tudnának róla, tehát ez a háttérben történik, és az egyik kedvenc megállapításom erről az, hogy a média sok esetben az igazság elemeivel hazudik. Tehát a manipuláció igazságot tartalmaz, azt egy kicsit eltorzítja, tekeri, csavarja, tehát ez a fajta manipuláció, és ezt nagyon nehéz egyébként leleplezni. Tehát az álhíreket könnyebb leleplezni, mert ott konkrétan lehet azért bizonyítani, hogy na ez nem igaz, ez nem történt meg. A manipulációnál magyarázkodni kell, hogy na igen, valóság alapja van, de másképp van eladva. Szintén kedvenc manipulációs trükköm ez, hogy a magyarsága miatt támadják az ausztrál minisztert, adta hírül ez a sajtótermék, a Bosch. Nem így igaz, hanem Ausztráliában van egy olyan törvény, hogy kettős állampolgársággal rendelkező ember nem lehet miniszter. Gondoljuk bele, hogyha ezt adják hírnek, hogy kettős állampolgársága miatt támadják az ausztrál minisztert, hát arra nem sokan kattintanak. De ha csavarunk rajta, és azt mondjuk, magyarsága miatt, na akkor már kattintanak. Tehát ez a manipuláció, tehát ennek van alapja, ez nem komplett álhír, nem komplett hazugság. Tehát a legfontosabb különbség a manipuláció és az álhírek között az, hogy a manipuláció az csak a valóság eltorzított ábrázolását jelenti, nem komplett hazugság, hanem csak félrevezetés. A fake news az pedig komplett hazugság, tehát meg nem történt eseményről tudósít. Így lehet leginkább legegyszerűbben összefoglalni a két fogalom közötti különbséget. Ezek voltak a források, amikből dolgoztam. Nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, és ajánlom figyelmetekbe a Média Detektív többi videóját, amiben majd konkrét jeleket mutatok arra, hogy hogyan lehet felismerni az álhíreket és az internetes átveréseket.